túli kategóriában első helyezést ért el Heidenhofer Erhard, a Kölcsey Ferenc Főgimnázium tanulója, szatmárnémeti tanára Téglás József. A szakiskolai várok. A szakiskolai kategóriának a győztese Ferenczy Zsuzsanna, a Szolnoki Szolgáltatási Szakközépész Szakiskola kereskedelmi és vendéglátóipari tagintézmény tanulója, tanára Molnárné Ignác Mária. A szakközépiskolák versenyének győztese Halmágyi Erika, a Puskás Tivadar Távközlési Technikum Infokommunikációs Szakközépiskola tanulója, Budapest, tanára Szabó Miklós. A gimnáziumi kategória győztese Berente Kinga, az Egri Szilágy Erzsébet Gimnázium és Kollégium tanulója, tanára Szőkéné Csapó Erika. És ő nem menjen sehova, mert most következnek az impromdíjak. A legeredményesebb diákot az idén, ugye, nem meglepő, Berente Kinga volt, az Egri Szilágyi Erzsébet Gimnázium és Kollégium tanulója, tanára Szőkéné Csapó Erika. Tehát az impromdíjat ők kapják. És természetesen impromdíjat kap felkészítő tanára Szőkéné Csapó Erika. Tanárnő annyira szerény, hogy azt hittük, hogy egyedül hagyta a gyermeket erre a tortúrára.
pedig felkérem Nagy János tanár urat, a zsűri elnökét, hogy mondja el.